Na, itt vagyok, srácok. Unboxing. Úgy döntöttem, egybe veszem. Megmutatom, hogy miket vettem. És kicsomagoljuk. Aztán ennyi. Na, megyünk sorba, hogy a dobozba jön. Van egy ilyen cucc. Bocsánat, vakuér. Kingston 120 GB-s SSD. Ezt nem fogom kibontani, mert ez ennyi. Itt a csatlakozója. Semmi extra. Erre kerül majd a Windows. Mehetünk tovább. Na. Akkor először jöjjön egy processzor. AMD FX Black Edition FX 8350 8 magos. Itt a proci. Nézzük. Előveszünk egy ilyen kis finomságot. Itt vagyok a kamera mögött, azért ilyen furi. Nézzük meg, hogy mit rejt a doboz. Ez a leírása, gondolom. Itt van maga a proci. Elég finoman néz ki. Itt van benne egy matrica. Ez meg a hűtő ventilátor, ami marad benne a dobozba, mert nem ezt fogjuk használni. Jó, tehát proci, nem pöcsülök mi, igazad van, zsömle. Itt a processzor. Ezt ilyen óvatosabban kellett volna beledobni. Tehát AMD FX 8350, elvileg 4 GHz, 8 magos. Ez jó szolgálatot fog tenni. Következő mutatvány. Megpróbálom úgy ide venni a dolgokat, hogy ne okozzak nagy kárt. Úgy ráért vagyok. Következő az a hűtő, ami nem olyan lett, mint amit terveztünk cucuval. Meg is mondom, hogy miért. Azért nem olyan lett, mert egyszerűen ott a iPhone-ból rendeltem. Azt várni kellett volna rá pár napot. Most ez hülyé hangzik kifogás, de már bazog itt van minden, akkor nehogy már hűtőre. A gyárit meg nem akartam. Egy ilyen lett. Cooler Master Hyper Evo 212. Amiből most kurvára nem látszik a tetője, de azért kibontsuk. Megmutatom, itt kell kibontani. Kis szeku. Na. Így. Húha. Ez elég komoly cucli. Azt a kurva, ez mi bazd meg? Ez az alsóvas. Itt van hozzá egy vagon cucc. És itt ez a kis brutálisság. Hó. Hát ez nagyon durva. Azt a kurva. Bocs, így elveszem, mutatom nektek. Ez finom darab, ahogy nézem. Cooler Master. Cooler Master. Jézus Maris. Dobozba a leírások. Cuccokat vissza. Azért óvatosan tegyük vissza szerintem. Jó. És itt ez a vas. Azt a rohadt. Nem kicsit odabaszott gyerek. Ezt már nem tudom visszarakni, nézni. Jó. Ide bele megy a vas. Ez szerintem, megkérdeztem, elég lesz a FX-hez. Becsomagoljuk, most nem láttok semmit, bocs. Itt vannak a méretei egyébként. 158,6 mm összesen, 120 mm széles,
Jó lesz ez, gyerekek. Én úgy érzem, hogy ez jó lesz. Ilyen brutál hűtőm még sose volt, úgyhogy biztos jó lesz. Én a Fenomon is az alapot használom. Na. Következő cucc. Tápegység. Ezt választottam. Igazság szerint Corsair-t mondták, Thermatléket. Mindenesetre nem HKC. 600-as nekem elég lesz. Jókat olvastam róla. Biztos van, aki beleköt ebbe is, mert ahogy néztem, a táp az egy olyan dolog, amiből a 40-50 ezeres tápokban nem kötnek bele, minden másba igen. Szerintem ez jobb lesz, mint a HKC. Én a mondó vagyok. Jaj, bocs, rángatlak titeket, jaj! Ne essen, bazd meg. A telefont féltem, mi? Nem a cuccot. Jó? Oké. Ezt lehet nem fogom annyira kivenni a dobozba, most tudom, hol kell kinyitni, bazd meg. Itt. Itt van. Warranty. Ugye mi az? Jótállási papír. Tápkábel. Összehúzható zsineg. És itt van a kicsike, ahogy nézem. Oh! Itt van a kicsike. Buborékosat lassan kibontjuk majd mindjárt. Aztán érdekes egy unboxing lesz. Ide. Finom. Ilyen CX600-as. Ja, itt van a Ventia. Corsair. Ó, van ám kábel. Jó lesz ez, gyerekek. Jó, jám. Szép. Na, visszarakjuk a dobozába, mert még itt nem lesz nagy szerelés. Oh. Így. Ezt ide. Inkább. Összehozható, eddig még soha nem, semmilyen tábban nem láttam. Így. Ja. Nagyon szép. Na, és akkor következő cucc. Ez elég elkapkodott unboxing lesz, de se baj. Lényeg, hogy lássátok, hogy miről van szó. Nem külön-külön. A következő cucc. Ugye én eddig abban a tudatban voltam, hogy az alaplapom AM3 pluszos, és hogy a FX 9000-es széria alatti procikat mind támogatja. Elvileg a 8350 is belement volna, de mégsem, mert a hidaknak nincs olyan felfeszültsége, mint ami a procihoz kell. Ezért kénytelen voltam új alaplapot venni. Az új alaplap az pedig ez lett, ez az Asus M5A97 Evo R 2.0. Ebből van a 2.0-as verzió Evo nélküli, ez meg az Evo. Úgyhogy ez lett az alaplap. Megpróbálom kinyitni nektek és kivenni. Itt a lap. Így. Megnézzük, mi van a dobozba. Ebben már van ez a segédbedugós cucc. Itt hátlap, papírok, meg 2 SATA kábel. Na nézzük, megpróbálom nektek kibontani a lapot, hogy lássátok. Azt nem ott előttetek, mert nem férünk el. Így. Így. Hú, meg ezt én is most látom először. Jaj. Bezárás. Sietünk. Itt a lap. Megpróbálom nektek megmutatni. Asus FX CPU support. Na, srácok. Ó, de jól néz ki. Majd még részlet. Bocsi srácok, lefogyott, elfogyott a tárája a telefonon.
úgyhogy bocsi, de itt a alaplap még egyszer megmutatom minden oldalról, vagy szemből is. Itt vannak rá a USB-k, netek, minden okosság. Úgyhogy ennyi. Látom, itt van hely azért. Úgyhogy srácok, köszi a figyelmet, így megmutattam, miket vettem. Nem ez lett életem legjobb videója, de még vár rám egy jó kis összeszerelés. Úgyhogy köszi a figyelmet, sziasztok!